Hölgyeim és uraim! Az óesztendőtől búcsúzó, az új esztendőt köszöntő kedves karcagiak! Ismét évhatárhoz érkeztünk. Fordulnak az órán az idő mutatói, fordul a naptárban is az évszámláló. Ma, amikor végére érünk az évnek, erős késztetést érzünk arra, hogy visszatekintsünk a magunk mögött hagyott időszakra. Visszatekintsünk, és összegezzük mindazt, ami velünk, vagy éppen körülöttünk történt. Ha visszatekintünk a 2020-as évre, az öröm, a bánat, a büszkeség és a szomorúság keveredik szívemben. A mai napon távozó esztendőt sokáig fogjuk még emlegetni. Egy bő évvel ezelőtt nem gondoltuk, hogy fenekestől felfordul életünk. Az évelei tervek átalakultak, jó részük csak terv maradt, a bizonyosságot felváltotta a bizonytalanság. Megtanultuk, hogyan szervezzük minden napjainkat a mindannyiunk érdekében hozott szabályok között. Életünk részévé váltak az eddig csak távoli fogalmak, mint a virtuális meeting, a home office vagy az online oktatás. Bezárt iskolák, sportpályák, elmaradt rendezvények, programok, nézők nélküli sportversenyek, csendesen megélt ünnepek jelezték a múló időt. Évközben sokan kényszerültünk elbúcsúzni szerettünktől, családtagunktól, barátunktól, ismerősünktől. A múló idő könyörtelen. Amit elmulasztottunk belőle, az már pótolhatatlan. Befejeződött tehát egy esztendő, de elkezdődik egy új év, egy új lehetőség. Szeretném, ha számunkra csupa jót tartogatna, s távol tartana tőlünk minden rosszat, minden bút és bánatot. Kívánom minden kedves karcagi lakosnak, hogy az új esztendő hozza meg számunkra mindazt az örömet és boldogságot, amit önmagunknak és családtagjainknak, rokonainknak, barátainknak, szomszédainknak, utcabelieknek, munkatársainknak igaz szívből remélek. Erőt, egészséget, szeretetet, boldogságot, megértést, anyagi jólétet, alkotó munkát, egészséget. Találja meg mindenki a közös együttlétből eredő boldogságot, s az együtt töltött órák, napok felettessék a hétköznapok nehézségeit, oszlassák el az aggódás felhőit homlokunkról. Adjon a jó Isten bort, búzát, békességet és a jövőbe vetett erős hitet. Boldog új esztendőt, karcag!